Hello! Bár a 9. napnál tartunk, úristen. Amúgy a mai vlog elég izgike lesz. Igazából rég nem volt bevásárlós vlog, és gondoltam, hogy Szilvivel majd akkor elmegyünk egy nagy bevásárlásra. És még reggel volt egy jogás eseményen, amiről elkéstem sajni, de majd többet láttok a videóban. Úgyhogy ha érdekel a videó, akkor tartsatok vele. Eludtam, 9:30 van, de sietek jogára például. Sem még szoknom kell ezt az új helyet, de amúgy mivel szoktak az emberek menni jogázni? Szerintem ugyanúgy a barna szettembe fogok menni, mint amiben voltam pilatesezni. Na mindegy. Közben megérkezett a mai menü, úgyhogy izgalmas. Na, itt is lennék merőpompámba. Ez outfit, láttátok, és még szoknom kell ezt a helyet, de amúgy nagyon tetszik. Na, közben ott van Máté, és vezetni fogok a helyre, és kezdem bajlódni. Szia! Éppen. Ja, hello! Na, mutasd a gyűrűidet. Ja, várjál, ott van! Egyel arrébb, egy utcával arrébb. Egy órás késésen megérkeztem. Vagy ez? Ez az? Hát, ez nem az. Ja? Kövesd a sárga vonalat, az ez. Ez nagyon jól néz ki. De ez most felfel a lépcsőn, vagy? Igen. Jó, elnézünk. Nem ez. Frame for Studio, második felé emeltek elő. Hát ez most így nem akarok bár nyitni így a közepére. Hello! Aztán ajándékcsomag, ha bár későn értem ide is nem jár nekem. Mennyei asztalterítés. Hogy vagy Szente Gréta? Én éppen vásárolni fogok. Vásárolsz? Nem most. Ja? Igen, tányér. Neked? Kedvedhez ezt. Bármilyen másik tányért hozhattál volna, és ezt hoztad nekem. Szia! Látom, megérkeztél a joga. Annyira jó, annyira te. Nem feltétlenül a késésre gondolt szerintem, itt remélem. Mondjuk, jó, bevallom, néha azért megesik, hogy kések innen-onnan, meg ilyen-olyan helyzetből, mivel elfelejtek időt nézni, miközben készülődöm rá. Aztán utána, nem tudom, lehetséges, hogy azért mondta, hogy annyira én, mert hogy ilyen kis szerencsétlen, ilyen clumsy dolgok történnek velem általában. Jó van már. Tudom. Yeah, itt vagyunk még az eseménynek. Majd beszámolok később. Máté, Máté, amúgy nézd, végre tudsz fürödni. De jó, hát amúgy nekem otthon nincsen kádam, lehet hazaviszem. Jó, kapd fel. Van amúgy már kocsid, ha nincs benne ülés, akkor az meg itt van. Kocsimba? Nem amúgy hallott, szedjük össze és rakjuk mi össze. Raktunk alá két gördeszkát, és akkor tudunk vele gurulni. Igen. Amúgy? Nem itt jöttünk be. Fordítsd már a kamerát, ott van Csicsi lakása. Nincs ott, az a tiéd. Ezek a konténer. Én nem itt lakom. Most költözött. Hát igen, magas volt a rezsi. Na, közben megérkezett Szilvi is, és megindulunk Tesco-ba. Ezt fogom felvenni végre. Nagyon jó, nagyon kényelmes. Amúgy nagyon durván kényelmes, nem hiszem el, nagyon durván. Meg most én fogok vezetni. Úgyhogy Szilvi most először ül mellém. Mindenki más vigyázzon. Én most körülnéznék. Lehet, te nem fogsz. Hát, amúgy, mire ez kikerül ez a vlog, addigra már mindegy. Ki tudja, mikor leszel újra úton? Igen, akkor ez Szilvin akkor most csak ilyen stay safe, stay at home. Na, meccsivel vagyunk, és most rohanunk a kocsi felé.
és nem büszke leszel rám. Én is nagyon várom, remélem semmi baj nem lesz. Nem lesz. Igen. Nem lesz. És meg is érkeztünk a furgonhoz. Csoda járgány. Na, ide is értünk, és indulás. Meg is van a kocsink. Juhú, megint. És ez király liliom, azt mondta Szilvi. Nézd meg milyen színe van, nem mindegyik liliom. Amúgy tényleg nagyon szép. Kéne Grinch fa. Na, konkrétan Szilvivel idáig jutottunk, és már itt állunk 5 perc, és elemezzük a virágokat. De igen, olcsók és szépek. De amúgy ez konkrétan ilyen TB nekünk, mert esküszöm, mi nagyon sokat jártunk ebbe a Tesco-ba. Volt, hogy nem tudom, random, hajné 3-kor csak így elugrottunk ide, chillelni, engelni. Hallod? Oh! Szilvi! Ez kurva jó. 4200 forint. Mi? 4000. De erre nincs 50%? Mert 2000-ért mondjuk megvenném. Igen. Keressünk valamilyen mocskosan alapulva. Jó. Ja igen, ez egy kicsit. De az a sielő... az a Grinches, várjál, ki a Grinchesek. Pedig ez rohadt jó. Vannak ilyen kicsit. Ó, nézzük. Na jó, ez jön velem, ez 3500 forint. Gatyával együtt, muszáj. Merry Christmas! Merry Chrysler! Na igen, most, hogy kielvesztettük magunkat, most már induljunk tényleg kaját keresni. Hát amúgy nagyon sok mindenre van értékeben, amik ilyen sárgán vannak azok. Hát de nekem van. Úgyhogy klubkárdal olcsó, jó ez. Ez jó szerinted? Ha firm, akkor jó. Ez jó? 4 darab elég? Mennyi hagymát fogyasztasz? Attól függ. Hát nem tudom. 7 hóba. Ahogy kedvem tartja. Hagymá. Igen, most... Igen, te Tim kolbász, nem pedig a vegán. Hús? Tim hús? Húsra. Ez kell. Ó, ebből 2 is. Eddig így nézünk ki. És minden akciót imádok kifogni. Nem támaszt a parmezánt, amit szeretek. Ez párizsi. Az a baj, hogy párizsit nem szeretem. Na jó, megajándékozom magam egy ilyennel, egy pásztortarhonyával. Még szinti, ez szinti. Úristen, 1100 a darált pulyka. Eiffel. Most éppen, nem tudom, libazsírt keresek. Nem tudod, hol lehet ilyen libazsír? Aha. Fűszerek. Hát szerintem nem árt, ha veszünk. Várj, delikát. Elfogom magam unni Amúgy ezek a gyors pácok is jók. Egy ilyet. Babér van, majoramna van. Ó, várj, nézd, ott vannak az olcsók. Ja. Fokhagyma granulátum. Mindegy, ez jó lesz. Igen, ez a kedvencünk. Sriracha cheese pretzels, úristen, igen. De amúgy ezek is jók, ez a piros gyümölcsös. Do your best, be awesome, no excuses, don't give up, good job. Na, csirkemájas táska, meg sonkás tejfölös. Melyik legyen? Nem. Ez jó, ez jó. Na, itt megvan minden, Sasper kb. És megyünk a kasszához fizetni, kíváncsi vagyok, hogy klubkárddal mennyi kedvezményt fogok kapni. Oj, nézzétek, milyen cukik ezek a gyerek cuccok. Olvadozunk Szilvivel konkrétan. Jó, egy kis maci is. Oj, ez ilyen mellényke. Igen. Na, meg is lennénk. Meg spóroltam 5200 forintot. Ennyi. És egy kis kockán. Úristen, kajak mekkora csomagtartó. Nem látom.
Nem. Na, egész jól beparkoltam megint. Csomagok, minden fullosan tele. Na, itthon mindjárt tartok egy hault, csak először Szilvinek kell egy kis krokettet berakni, különben megver. De én is angry vagyok. Szóval, bevásárlós haul. Vettem gyorsfagyasztott afrikai harcsafilét, mert le volt árazva. Vettem fagyasztott brokkolit, ilyen fagyasztott zöldségmix, fagyasztott gomba, tejföl, extra sonka, mert le volt árazva ez is, ledammer, sajt, ez is le volt árazva, és amúgy ezt nagyon szeretem. Spenótos fagyasztott halat, tőkehalat, piskóta tekercs, szüretlen almalé, még zöldségmix, smoothie, ilyen mangó, alma, narancs, banán, acerola, C-vitamin tartalmaz elvileg, Szilvi azt mondta, és ő egy doktor. Vettem pásztortarhonyát, ilyen pulyka combfiléből készült darált hús, mert ez is le volt árazva. Mireli pizza, ilyen mini pizza, mert ezt airfryerbe meg lehet csinálni. Ilyen fokhagymás petrezselymes fajkrém, mert ez nagyon durán bomba. Fat spread, nem tudom, ez vaj. Olcsó vaj. Na, most még jöhetnek az ilyen nem fagyós dolgok. Konkrétan nagyon sok fűszert vettem. Oregano, bazsalikom, ja, fekete bors, még majoranna, még bazsalikom, még oregano, szárított petrezselyemlevél, fokhagymás gyorspác fűszerkeverék, sült krumpli, fűszersó, chili cayenne, tejfölízű sült krumpli, fokhagyma granulátum. Most tele vagyunk fűszerekkel, hál' Istennek. Vettem burgonyát, csemegeubi, 10x10, paradicsom, parmezán, sajtreszelő, főzőtejszín, ez is le volt árazva. Ja, amúgy a sajtreszelő is le volt árazva. Akkor paradicsomszósz, vöröshagyma, só, akkor majonéz, le volt árazva. Amúgy ez az egyik kedvenc ilyen ízesített vizem, ez almás kivis tészta, fuszi tészta, mert ez is le volt árazva. Nyilván ezeket nem azért veszem, mert le voltak árazva, hanem mert amúgy is szükségem volt rá, csak le voltak árazva. Zseppi, zsebkendő, most jönnek a nasik. Konkrétan az összes nasi le volt árazva, amit most mutatni fogok. Tejfölös, hagymás chips, csilis, lájmos, tengeri sós, fekete bors. Erre amúgy kíváncsi vagyok, ez ilyen organikus, rizsás, rizs pufi golyók, spenóta meg mivel? Lík? Póréhagymával. És hát Szilvivel úgy voltunk, hogy ezt megérdemeljük, mert amúgy ez a kedvenc ilyen nasink. Ilyen 10x10, ez ilyen bazsalikomos, nem oregánós, paradicsomos, ilyen bazsalikomos fűszeres perec, tallér, perec újra gondolva, kortárs perec. Még vettem amúgy a vízszűrőmhöz egy filtert, nem tudom, hogy jó-e bele, majd meglátjuk. És a nap szerzeménye az ez a pizsama. Tudom, nem kell irigykedni, ez 3500 volt kérlek szépen a gatyával együtt. És mi ez, ha nem karácsony? Mi ez? Szívesen. Majd ecseteket is kell mosnom. Nézzétek, milyen finomat eszem. Úgy jó. Na, nézd. Ez micsoda? Szemceruza? Ja, ez szemceruza. Van nagyon sok szemceruzám, úgyhogy megy az ajándékosba. De ja, ennyi lett volna a mai vlogmas. Remélem, hogy nektek is tetszett a vidéke. Kommentbe írjátok meg mindenképp, hogy még a 2 hétben mit szeretnétek tőlem látni. Ha tetszett a videó, akkor ne felejtsetek el egy lájkot nyomni, meg ha nem vagytok feliratkozva, még iratkozzatok fel, és nyomjátok be a kis csengőt, hogy jöjjön értesítés. És ja, találják a videóban. Pusz-pusz!